Sziasztok! Szeretettel köszöntelek benneteket a Szexológia 21. század műsorában. Vajon a méret a lényeg? És vajon mekkora az ideális méret? 25? 15? Most ezt beszéljük meg. Tehát gondoljatok bele, hogy van három autónk, egy kicsi, egy közepes és egy nagy autó, és van három garázs. Egy teherautóval nem tudsz beparkolni egy kis garázsba, egy kis autóba, meg mondjuk ott lennél egy hatalmas nagy hangárban. És ez vonatkozik az emberekre is, hogyha azt vesszük. Tehát, hogyha te kisebb szerszámmal rendelkezel, akkor hozzád a megfelelő méretű lány, egy olyan lány, aki szintén kicsit kisebb hüvellyel rendelkezik. Hogyha hatalmas szerszámmal rendelkezel, akkor egy olyan lány kell keresned, akinek szintén hatalmas a befogadó képessége. Mondhatjuk azt, hogy ha olyan középméretetek van, akkor tudtok egy kicsit jobbra-balra is kihajlani, tehát valamilyen szinten, nem mondom, hogy ideális, de valamilyen szinten egyszerűbb a párválasztás a ti számotokra. És ugye mi az ideális méret? Vajon mekkora az akkora? Hát ugye a neten szörcsölgettem, meg nagyon sok levelet kapok tőletek, amiben mondjátok, hogy nekem ekkora van, és nagyon sok lánytól is kapok olyan levelet, amikor mondja, hogy hát nekem nagyon fáj a behatolás, vagy amikor az, hogy ennyi, de nincs olyan, hogy átlag méret. Ezeket a buta statisztikákat úgy állítják föl, hogy mondjuk megkérdeznek 1000 embert, és az 1000 ember elmondja, hogy nekem 25, nekem 15, nekem 3. Ezt senki nem hiszem, hogy otthon vonalzóval, vagy egy mérőszalaggal méregeti a nemi szervét. Azon kívül a legfontosabb ugye az az lenne, hogyha ezt egy urológus végezné el, és úgy lennétek nyilván tartva, hogy kis József 22,5, most csak mondtam valamit, így kapásból, de ez ugye nem így van. Azon belül pedig nekünk lányoknak, hát én ismerem a testemet, de viszont még soha nem jutott eszembe, hogy megmérjem magam, maximum annyit tudok, hogy amikor elmegyek bizonyos eszközöket vásárolni, akkor körülbelül tudom, hogy mi az az eszköz, milyen dimenziói vannak annak az eszköznek, ami számomra az ideális. De ha ez ugye úgy lenne nyilvánvaló, hogyha, vagy pontos, hogyha a nőgyógyász ezt minden egyes nőnél feltünteti, de mivel ezt a nőgyógyász se tartja fontosnak, ezért maximum annyi van fölírva, hogy kis Julianna és az elvégzett vizsgálatok. Tehát az adatoknak ne higgyetek, hanem higgyetek a tapasztalataitoknak és a megérzéseiteknek. Én hiszek abban, hogy a természet okos, és mi ki tudjuk választani azt a partnert, akár a szaglószerveinkkel, a kisugárzásával, hogy ki lehet a számunkra jó. Hogyha túl nagy szerszámmal rendelkeztek, akkor soha ne nyomjátok be tövig, és főleg ne a legelején. Hogyha a lány külön kéri, akkor megfogtátok a jackpotot, akkor az a tieteké. Hogyha kis szerszámmal rendelkeztek, akkor is van rengeteg lehetőség, például használjátok a kezeteket. Például megfogod, beteszed, és mellé beteszed a kezedet, vagy pedig mellé betehetsz egy játékot, de ezekről a praktikákról egy következő videóban fogok jobban beszélni. Szerintem a legfontosabb mindenhogyan, hogy legyünk tisztában a saját testünkkel, tudjuk azt, hogy mi az, amit szeretünk. Hogyha például nagyon sokat emlegeted G-pont, ugye, meg vannak a hüvelyen belül több
pontok is, vagy több zóna, ami ugye sokkal érzékenyebb. Őket ingeriletek, például egy kisebb mérettel nagyon jól lehet. Meg kell találni azt a pozíciót, ahogy mondjuk akár a lány rád ül, vagy akár te esetleg irányítasz jobban föntről, ahol a lány sokkal érzékenyebb, és céltudatosabban kell azt a részt irányítani. Hogyha azt vesszük, a hüvelynek nem az a lényeg, hogy valamivel bögdöst, hanem a hüvelyt ki kell tölteni. Tehát egy kisbaba is benne fekszik a hüvelyedben, mondjuk úgy, mint egy ilyen alvó cica, ilyen kis gombolyagban, tehát a hüvely nagyon-nagyon tágulóképes, gondoljunk bele, hogyha valaki ikreket szül, tehát én azt tudom mondani, hogy a hüvely az tényleg táguló képes, és tényleg igaz, hogy jó technikával szinte mindenkinek jó lehet. Úgyhogy én azt mondom, hogy a legfontosabb, hogy figyeljünk az egészségre, a legfontosabb, hogy találjuk meg a méretekben is a hozzánk legjobban illő partnert. Ugye, amikor egy kisfiú megszületik, és elkezd önállóan a mosdóba járni, akkor a nemi szervét ugye a kezébe fogja, ugye pisilésnél. Nekünk, lányoknak ez teljesen máshogy működik, tehát mi végül semmit nem tudunk saját magunkról, és én azt mondom, hogy ezt önkielégítéssel tudjuk a legjobban megtanulni. Nagyon sokan óckodnak tőle, de én azt mondom, hogy az egyik legfontosabb terápia, hogyha az ember megtanul önkielégíteni. Ugyanakkor gondoljunk abba bele, hogy a nemi szervek ugyanúgy hozzátartoznak a testünkhöz, mondjuk, mint a kezünk, a lábunk, amik ugye teljesen természetesek számunkra. De mivel ugye belül vannak, sokkal kisebb hangsúlyt fordítunk rájuk, és nem vesszük észre. Akinek volt már eltörve valami, az nagyon jól tudja, hogyha eltörik a kezed, és mondjuk beteszik egy sínbe, egy hónap múlva elsorvadnak az izmaid. Na most ugyanez történik a nemi szerveiddel. Ahova nem kerül vér, amit az ember nem használ, az visszafejlődik, és elsorvad. Azt mondják, hogy ha valaki gyereket szeretne, akkor ugye előtte ne intézze el saját magát, mielőtt ugye behatol a partnerébe. Ez teljesen így van, tehát mindig az első és a friss, a legkompatibilisebb, a legtestesebb. Viszont ahhoz, hogy neked minél több és erőteljesebb kisondósejted legyen, őket is formában kell tartani. Tehát minél jobban stimulálod, annál jobban fognak újra termelődni. Persze mindent bizonyos határok között kell csinálni. Ahhoz, hogy megismerjük a saját testünket, és elsősorban mi nők, az önkielégítés nagyon-nagyon fontos. Tehát kezdjük el, ha idáig még nem tettük meg, hiszen el tudjuk mondani a partnerünknek is, hogy mi a jó, hol vagyunk érzékenyek, és egy teljesen új világ fog kitárulni előttünk. Ahhoz, hogy még jobb legyen a szexuális életetek, és mondjuk jobban tudjatok bizonyos technikákat, ahhoz, hogy hogyan tudjátok kompenzálni a kisebb-nagyobb méreteket férfiaknál és nőknél, a következő videóimban fogok beszélni. Tehát, hogyha idáig nem iratkoztatok föl, akkor tegyétek meg, írjatok, kommenteljetek, nemtől, identitástól és kortól függetlenül. Várlak benneteket, sziasztok!